Nagyon boldogok vagyunk, hogy a Peter előadásunkkal ott vagyunk a deszkán. Hogy mit jelent nekünk ez a fesztivál? Hát számomra sok izgalmas előadás, sok izgalmas találkozást, illetve éjszakában nyúló beszélgetéseket olyan ismerősökkel, akikkel ritkán találkozunk, mivel különböző színházakban dolgozunk. Igen, én is úgy tudnám összefoglalni, hogy látni és megmutatni. Nagyon jó, hogy láthatunk egy csomó olyan előadást, amire máskor nem nagyon volna lehetőségünk, csak a fesztivál keretein belül, illetve hogy mi is megmutatkozhatunk azoknak a kollégáknak, akiknek valami kevés esélye lenne arra, hogy adott esetben ezeket a foglalkozásokat végignézzék. Az elmúlt évek tapasztalatai alapján én úgy gondolom, hogy a Deszka a legjobb hangulatú fesztivál ma Magyarországon. Csatlakozom. És külön öröm, hogy a fesztivál kiemelten figyel gyermek- és ifjúsági előadásokra, illetve színházi nevelési előadásokra. A Peter előadásunk egy interaktív előadás fiatalok számára, tehát a fiatalok is részt vesznek a játékban. Játékos formákat kínálunk a fiatalok számára, annak érdekében, hogy közösen tudjunk gondolkodni arról a problémáról, ami a főszereplő Peterünket foglalkoztatja, azt a főszereplő Peterünket, aki nem találja a helyét a világban. Egyébként ezt az előadást idén 11 alkalommal játszottuk Debrecenbe, és nagyon örülünk, hogy most a Deszka Fesztivál keretein belül egy újabb debreceni osztállyal játszhatunk együtt.